Sziasztok! Megérkeztünk a szekszárdi borvidékre, ahol 3 borászatba látogatunk el, hogy egy kicsit közelebbről megismerkedjünk a borvidék adottságaival, múltjával, jelenjével és jövőjével, és hogy mi vár bennünket, hogyha ide látogatunk. Tartsatok velem! Köszönjük szépen, hogy vendégül látsz bennünket, és egy kicsit beavatsz a szekszárdi borvidék egyediségébe, és ami engem a legjobban érdekel, vagy az egyik legjobban érdekel, hogy mi adja a valódi egyediségét a borvidéknek. Miért szeretsz itt bort készíteni? Hát nekem meg tiszteltetés, hogy eljöttetek, úgyhogy legyetek üdvözölve sok-sok szeretettel. Ugye nyilván azért nehéz nekem erre választ adni, mert maga a borvidék az egy olyan adottságokkal rendelkező borvidék, ahol nagyon-nagyon sok mindenre van lehetőség. Rendkívül tagolt a szekszárdi borvidék, sok kis düllő van benne, dombok, völgyek váltják egymást, mindegyikben egyedi mikroklíma alakult ki, és sok-sok lehetőséget biztosít ez a borkészítők számára. A borvidék kisebb részét teszi ki a fehérborok, itt írsai olivér, chardonnay, cserszegi fűszeres és olasz riesling és királylányka. Ugye itt van talán az egyik legkevesebb kékszőlő a kadarka, mármint a nagyobb fajták közül kékfrankosból van a legtöbb, utána cabernet franc, merlot, cabernet sauvignon és syrah, és ezen felül azért már egyes termelőknél vannak kisebb ültetvények Malbecből. És azért is mondtam, hogy nehéz a mi dolgunk egyfajta vagy egy brandnek a meghatározásában, mert vannak olyan hidegebb dűlők, ahol rendkívül jól érzik magukat a fehérszőlők, nyilván mellett a Pinot Noir is. Vannak egyébként meg olyan düllők, ahol meg akár mint villányban nagy testű, tömény, robosztus vörösborokat lehet készíteni, de én mégis azt mondom, hogy ha ezt egy picit specializálni kell, akkor mind a nagy testű, mind pedig a könnyedebb, gyümölcsösebb borokra egyértelműen az elegancia az, ami a szekszárdi hívószó lehet. Tehát nagyon elegáns, nagyon szép és nagyon tiszta ízű borok születnek Szekszárdon. Ha egy picit jobban belemegyünk a talajtani adottságokba, azért a szekszárd elsősorban a lösz, mint alapkőzet jellemzi, és ugye maga a Pannon-tenger üledékéből visszamaradt mészkő rétegek, illetve a vasoxid által vörösagyagos rétegeknek a vastagsága az, ami sok mindenben meghatározó. Muszáj vagyok feltenni a kérdést, hogy Egerben volt először bikavér vagy Szekszárdon? Az első írásos emléket Szekszárd tudja bemutatni, tehát jelen pillanat most a mi térfelünkön van a labda, de nem csinálunk ebből soha semmiféle presztízs harcot. Mi nagyon örülünk, hogy Egerbe is van bikavér. Vitathatatlanul Szekszárd egyik legfontosabb fajtája a kadarka, és sok, hogy mondjam, legenda övezi, meg sok minden járja körül. Minden esetre most kóstoljunk egyet. Mondhatjuk, hogy ez egy olyan kadarka, hogy te látod a fajtát? Igen. Szuper. Igen. Könnyed, így van. Havány szintenzitású borról van szó. Ehhez képest egyébként egy közepes, sőt a közepesen talán egy picit intenzívebb illat, kirobbanó gyümölcsösség, meggyesség, egy ilyen nagyon könnyű kis fekete szeder karakter, ami benne van. Szerintem nagyon fontos, hogy a kadarkát hova telepítjük. Az, amit elmondtál, ez abszolút helytálló, de azért Szekszárdon van egy kadarka klónkísérlet is. Ez konkrétan egy P9-es kadarka, amit kóstolsz. Én személy szerint ebbe találtam meg azt, ami nekem tetszik a kadarkában. Nagyon jó. Paprikás csirkért kiállt. Egyébként egy 2020-as évjáratú kadarkát kóstolsz most. Idősebb ászokhordóba tettük, egy jó fél évig ott érleljük, és utána kerül majd a palacba. Akkor kóstoljuk meg a hozzád is és hozzám is oly közel álló fajtát. Én kimondottan örülök, hogy egy fehér fajtáról beszélünk, ez pedig nem más, mint a rajnai riesling, vagy hát ha tetszik, az igazi riesling. Kóstoljuk meg, nagyon kíváncsi vagyok rám. És azért nem a
borvidék főfajtájáról beszélünk, de talán azért is egy picit büszke vagyok erre a fajtára, mert azért elég sok kollégának mutattam, és tényleg sokan kedvet kaptak ennek a fajtának az elkészítéséhez, inkább én rád bíznám a véleményezést. Szerintem nyugodtan mondhatjuk, hogy egy tudatos szülészeti munka eredményeként meg tudjuk tartani egy meleg borvidéken is a savakat, ezzel együtt kapunk egy koncentrált, testes, de nem nagyon nehéz bort, ami egyértelműen egy gasztronómiában széles körülön felhasználható alapanyag, ami végül a pohárba kerül, tehát ez is egyébként, tehát akár egy sóban sült pisztránk például, ami nekem egyből eszembe jut erről a borról, és szerintem igen, egy kiváló bor van a pohárban. Könnyed, van egy citrusos karaktere, benne van az a lendület, amit a rajnai Riesling egyébként tud, más karakter, ez valóban így van, mint amit a Rajna mentén megszoktunk, vagy mint amit egy német Rieslingtől várunk, de hát ez kérem szépen Szexárd, úgyhogy Isten hozta a Rajna Rieslinget itt. Egészségünkre köszönöm. Egészségünkre köszönöm szépen. Ebben a rendkívül impozáns pincében és ebben az igazán autentikus környezetben kérdezem idősebb Heimann Zoltánt és ifjabb Heimann Zoltánt, sziasztok, hogy zajlik a generációváltás? Hát ha én kezdem, zajosan. Ez egy csomó, hogy mondjam, kompromisszummal jár. Most van egy katarzisunk, mert épp a válság bemutatta azt, hogy itt többet érünk, mint külön-külön. Tehát én azt gondolom, hogy sok veszekedéssel, de egészen jól működik. Itt nekem a feladatom a kadarkával és a kékfrankossal van, és hát konkrétan üzleti célt is tűztünk mellé, tehát szeretnénk többet exportálni, mint eddig, szeretnénk, hogyha a forgalmunknak az egyharmada külföldre történne. Segít egy kicsit nemzetközi kontextusba helyezni a Szexárdon készülő borokat, a szexárdi bort, ha lehet így fogalmazni? Szerintem Szexárdon nagyon sok mindent csinálunk, és ennek egy része teljesen releváns a hazai piacon, viszont irreleváns külföldre nézve. És azt kaptam külföldről, hogy mi az, ami onnan nézve izgalmas lehet Szexárdról nézve. Én abban hiszek, hogy ez a kadarka és a kékfrankos. Én azt látom, hogy Szexárd egy nagyon előremutató és összefogás szempontjából példaértékű magatartást tanúsító borvidék, és hogy képes újra és újra megújulni, teret engedve a könnyebben fogyasztható, gyümölcsösebb karakterű boroknak. Ezt ti is így láttátok? Én azt gondolom, hogy feltétlenül, ugye itt több minden játszik ebbe. Vannak piaci trendek, piaci stílusok, a trendek és stílusok változnak, az ember figyeli a többi borvidék mozgását, és látja azt, hogy a borvidék miben izgalmas. Mi most úgy látjuk, hogy ennek a vegyesnek a meccés pontjában, közepén kimondottan ez a gyümölcsös, jól iható, szépen struktúrált, ugyanakkor izgalmas boroknak van helye, és ennek a tájnak, ennek egy érték, ez a fajta gyümölcsösség, kedvesség és struktúráltság, ami szerintem előrefele visz bennünket. Érzitek egyébként a globális felmelegedésnek az áldásos vagy hátrányos hatásait? Szerintem a globális felmelegedésnek amúgy a nagy nyertes nálunk a kékfrankos. Egy elég komoly és házasításra is nagyon alkalmas alapanyagot adni, viszont önmagában a fajta is nagyon jól működik. Kékfrankos vagy kadarka? Az én szívemben a kadarka a legkedvesebb. Nagyon jól iható, nagyon szerethető, bizonyos ételekhez nagyon jól illeszthető ez a bor. Ezt egyébként nagyon jó, hogy mondod, én azt látom, hogy kevesebbet foglalkozunk azzal, hogy a gasztronómiai igény hogyan változik, mint a borászati technológia hogyan változik, pedig a kettőnek fej-fej mellett haladva egymást kiegészítve van értelme, és ez egy nagyon modern világborizlését tükröző bor, ami a poharunkban van. Mi is ez? Ez most egy Szexárd kadarka, ez a belépő szintű borvidéki alapborunk, ami nekünk egy kiemelten fontos pozíció, sokat is készítünk belőle. Exporton kifejezetten ez a legfontosabb borunk. Organikus az egész terület? Tehát... Nem, már jó pár éve elkezdtünk ilyen tudatos módon műtrágyáról, gyomírtószerekről leállni, de igazából most a termőterületünk fele van átállási bejelentett folyamatban, és várhatóan egy 5 éven belül átáll az egész területünk biogazdálkodásra. Egy nem akármilyen kékfrankos van a poharamban. Mondasz erről pár szót, hogy hogyan készült? Mitől más, mint a belépő szint, ha lehet így fogalmazni? Elsősorban az a felismerés, hogy nem szeretnénk technológiában, borászati hozzáállásban nagy különbséget tenni a borok között. Tehát a 10 eurós bor az
ugyanazt tudja, mint a 30 eurós bor, a szőlő alapanyagban van a különbség. Az 50 éves tőkéknek a válogatása. Szeretnénk, hogyha ezt a gyümölcsnek a frissességét, ami a kékfrankost igazán szerintem szexivé teszi, mint fajtát, ezt a nagyon erős, markáns gyümölcskaraktert, ezt szeretnénk a palackba is átmenteni. Nagyon szépen köszönöm. Egy fantasztikus jó élmény, egy nagyon koncentrált illat, rengeteg fekete és piros bogyós gyümölccsel, hosszú lecsengéssel, nagyon szépen beépült tanninnal, tehát semmiképpen sem egy tapadó tannin szerkezet. Egy gyönyörű bor. Köszönjük. Erre szokta édesapám mondani, olyan vörösborunk van, az ember még a saját feleségét is megkívánja tőle. Ámen. Egészségre. Vörös vagy fehér? De tényleg. Is, nehéz kérdés. Egyébként azért rozé nagyhatalom is szexárd, bizonyos szempontból is ez tök jó, de miért szeretsz itt bort készíteni? Miért különleges számodra szexárd? A fekvésre gondolom már mindenki hallott. Az adottságokról is lehet beszélni, hogy hogyan van szexárd, de mégis inkább a legnagyobb különlegessége az, hogy egészen heterogén. Van egy nagyon jó kezdeményezés, ami számomra nagyon imponáló, és ez nem más, mint a borvidék egyedi palackja, a szexárdi palack. Erről mondasz egy pár szót? Hogyne, nagyon fontos eleme a szexárdi borsornak a szexárd palack használata. 3 fajta bornál használhatjuk a szexárdi palackot, elsősorban kadarka, bikavér és kékfrankos esetén. Minden esetben a szexárdi borászok szigorú bírálat alá teszik a bort, mielőtt megkaphatja azt a jogot, hogy szexárdi palackot használhatjuk. És nem utolsó sorban jól meg lehet különböztetni a polcon, hiszen így van. Domború benne a szexárd felirat. Abszolút, egy burgundi típusú palack szexárd felirattal, mely már csavarzáras és hagyományos szájkiképzéssel is elérhető. Nagyon magas minőségű bikavérek kerülnek ma már palackba szexárdról, nem volt ez mindig így, de most pont van itt nálunk egy, úgyhogy kóstoljuk meg akkor szerintem. Tehát akkor egy bordói házasítás kékfrankossal és kadarkával tulajdonképpen, te kékfrankos alapú. Kékfrankos kadarka házasítás bordói fajtákkal. Nagyon jó, egyébként ezt nagyon jól mondtad. Én nagyon hiszek a kékfrankosban. Imádom a kékfrankost, szerintem a lehető legjobb fajta, amivel lehet együtt dolgozni. Mind a szőlészete, mind a borászata egyszerűen állandó örömöt tud okozni. Nagyon tiszta, nagyon gyümölcsös, elegáns, egyensúlyos bor, amiből egyáltalán nem lóg ki az alkohol, viszont egy nagyon kedves, hosszú lecsengésű, puha tannin az, ami a kortyhoz csatlakozik. Ez évjárat sajátosság, vagy törekedtek erre? Törekedünk erre abszolút. Az évjárati szerencsére, amiből elkészült ez a bor, kiváló volt, de törekedünk is erre. Az érlelésnél minden esetben a használt hordót tesszük előtérbe, a nagyobb méretű használt hordókat. A fajta házasításoknál is, hogy említettük is, hogy a világfajták hátrébe szorulva a kékfrankos és a kadarkás jellegek hozzák ezt a szép kerekséget, ezt a szép könnyedséget, és az egyéves használt hordós érlelés miatt marad meg a fűszeressége és az a karakter, amit igazából milyen szexárdi borként gondolunk. Inkább házasításban gondolkodtok, vagy inkább tisztán iskolázott fajtákban? Mivel a portfóliónk elég széles, így körülbelül fele-fele arányba osztozik meg a házasítás és a fajta borok is. Mi az arány most a magyar fajták versus a világfajták között? A pincészetben még mindig dominánsabb a világfajták része. És a bikavér után, ha már mondtad a prémiumot, akkor egy merlót kóstolunk? Így van. Jaj, de jó, nagyon kíváncsi vagyok. Nagyon összetett, komplex és már az érett nagyvörös borokra jellemző, ha tetszik, terciér aromák azok, amik előjönnek a pohárból. Az igazán jó évjáratokban, a meleg évjáratokban a merló is képes nagyon komoly érettségi állapotba kerülni, főleg a kiemelt területeken. Még 2013-as, de még mindig csomó élvezeti értékkel rendelkezik, még mindig van benne valamilyen formájú frissesség, tanin szerkezete kemény, kerek, úgyhogy még biztos, hogy van benne érlelési potenciál is. Összetettség, komplexitás, elegancia és erő, ez az, amiért igazán érdemes várni egy jó borral. Egy jó bor ugyanis idővel lehet kiváló, nem elfeledve persze, hogy egy 2013-as tételről van szó, amit nem árt levegőhöz juttatni, erre a legmegfelelőbb eszköz az egy dekantáló, tehát érdemes ezt a bort dekantálni, minden esetre fogyasszátok egészségre a jó szexárdi merlót. Köszönjük szépen nagyon! Nincs más hátra, mint hogy elköszönjünk, köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Szexárd látott bennünket vendégül, igyatok kékfrankost, igyatok kadarkát, fedezzétek fel a borvidéket, és tartsatok velünk legközelebb is!